szép reggelünk van. Remélem nincs sok munka. Meg is nézem. Csak egy levél. Hát a ház itt van, nem messze, ki is viszem akkor. Hát akkor vigyük ki az nevet. Ezt bezárjuk. Akkor indulás. Valahol itt van, nem messze az a ház. Aha, ott is van. Akkor be is rakjuk a postaládába. Milyen szép ház. Úristen, ott egy kutya. Gyorsan akkor berakom a postaládába. Na, megyek haza. Ó, de szép reggelünk van. Jó, kialudtam magam. Megyek le, ajánlok valamit. Benézek a hűtőt. Ó, van itt nálam egy busi növényű. Szállított is megnyitom. Már akkor újra süvetek. Csinálom vízét. Kinélek a postaládába, majd megnézem a kocsisomat. Meg kéne azt is etetni. Hiába volt egy nő. Esik itt egy kaján. Ott megnézem a postaládába. Van itt egy papír. Ez az! Jöttek a új munkába. Ez az! Egyet lerakom a asztalra. Lassan kéne menni, amíg is sötétedik. Aj, végre első munkanapom. Lemegyek, megreggelizek, lassan mehetek is munkába. Megnézem, mi van a hűtőbe. Ó, finom steak reggelire. Meg is eszem. Ezt is megiszom. Üveggét újra lerakom ide a sarokba, majd elmegyek vízé a munkába, hazaértem. És mehetek is a munkába. Bezárom a ház ajtaját. És lassan megyek is, talán erre volt, de nem biztos. De azért megnézem erre. Jó, annyi szép virág van errefele. Itt is van. A vágótelep. Bemegyek. Ezt visszacsukom. És jövök ki odaállja. Bekopogok. Szabad! Bemegyek. Üdvözlöm. Jó reggel kívánok! Maguktól jött egy levelem, hogy fő vagyok véve a pavágó munkába. Igen, ez így igaz. Értem. Akkor máma jött a munkanapra első munkanap, ugye? Igen. Hát már itt megtalálja az öltözőket, öltözön fel és kezdheti. Oké, köszönöm. Viszlát, főnök úr. Viszlát, jó munkát! Van itt egy öltözet. Ilyet.
Öltözködök. Azt egy kazánba veszem, és mehetek is. Visszacsukom. Forgatom is a falkat. Na, elkezdem innen. Na, egy ki is lett bevágva. A másik is. Azért eléggé elfáradtam. Csinálok magamnak itt helyet, ide leülök, azt ajánlok. Elveszem ezt a finom répát. Megiszom a vizet. Én vágok egy pár fát, azt lassan mehetek is haza. Még azt egyet kivágom már azt. Na, lassan indulok visszafele. Átüldözök. Visszarakom a ruhát. Szépen elrakom. Fát is berakom ide, azt majd csak megtalálja a főnökúr. Na, indulok is haza, kezdik sötétedni. Eléggé elfáradtam a első munkanapokból. Megetetem a kutyámat. Hello, Bodri. Elsékedték. Na, jó van, menjek. Lassan lefekszek. Megyek, megnézem, hogy dolgozott ez a fiú. Na, megnézem akkor. Úristen! Mindent felzabalt és alig vágott ki valami fát. Összesen 3 darab fát vágott ki. Ez nem normális ember. Na majd holnap meglátjuk. Bejön, jól leszidom. Ó, de szép reggel van. Mehetek is a munkába. Remélem jó nap lesz ma. Lemegyek, reggelizek. Lassan útnak indulok. Ezt megeszem, megiszom. Ezt leteszem a asztalra. Indulhatok is. Becsukom, és megyek. Remélem időre odaérek. Jó van, itt is vagyok. Megyek, bekapogok. Munkába jöttem. Szabad! Üdvözlöm, főnök úr! Jó reggel, László! Jöttem a második munkanapomra. Hát, rossz hírt kell, hogy közöljek magával. Miért? Kimentem és megnéztem, mennyi fát vágott ki.
Elég szomorú, de 3 fát vágott ki, és ez nem elég nekünk. Eléggé el voltam fáradva, nem bírtam többet. Én is arra fognám. Máskor többet aludjon akkor, de most nem lesz rá esélye, mert kirúgom. Légy szíves, elrúgjon ki, nincs semmi más munkám. Sajnálom, nincs más választásom. Ilyen munkások nem kellenek ide. Jó van, akkor sajnálom én is nagyon. Jó munka volt eléggé, de hát ha maga így választott, akkor nekem mindegy. Ott van az ajtó, kérem távozzon, viszlát. Viszlát. Ezt meg maga megbánja. Pati, mehet. Úristen, mi volt ez? Szegény váza. Vissza is teszem. Ezek a mai emberek. Istenem. Megyek is haza. Megyek most lefeksek, mert fölidegesített ez az ember. Megyek most megyek aludni.